Sziasztok! Amikor építkezés vagy felújítás előtt állunk, az egyik leggyakoribb kérdés az, hogy kire bízzuk a kivitelezést. A generál kivitelező előnye, hogy egy kézben van minden, a tervezéstől a kulcsátadásig. Összeszokott szakembergárdával dolgozik és alvállalkozókkal. Kőműves, gépész, ács, villanyszerelő, nyílászárók. Egy szakember nem csak segít megvalósítani az elképzelésed, hanem tanácsaival támogat, felhívja a figyelmed olyan apró részletekre, amelyre talán nem is gondoltál. Fix kapcsolattartód van, akihez bizalommal fordulhatsz, és átláthatóbbak a folyamatok. Ha építkezésen vagy felújításon gondolkodsz, nézd meg munkáinkat a honlapunkon, és keresd fel minket az elérhetőségeink egyikén: TikTok, Facebook, Instagram.